Teleki Blanka és a magyar leánynevelés. A napokban múlt 150 éve annak, hogy 1862. október 23-án Párizsban lehúnyt a szemét Teleki Blanka, aki a magyar leánynevelés úttörője volt, a 19. században hazai intézményesült nőoktatás nagy-nagy gondolkodója, kisiskola teremtője. Ebben az előadásban azt szeretném összefoglalni, hogy miben is állt tulajdonképpen újító ereje, hogy mi is volt gondolatainak a lényege. Mottóként Széchenyi István 1830-ban nyomdába került Hitel című művének abból az ajánlásából szeretnék idézni, amelyet, mint köztudott, a legnagyobb magyar honunk szebb lelkű asszonyinak ajánlott. Az idézet így hangzik, annyi nemes és szép, ami az emberiséget felemeli, a ti nemetek műve. Hogy mi is volt az a mű, amit Teleki Blanka grófnő hátrahagyott, az nem érthető meg úgy, hogyha nem foglaljuk össze röviden, hogy milyen is volt a nőnevelés akkor, amikor ő gyerekeskedett, amikor ifjú éveit töltötte, illetve amikor az 1840-es években iskola szervezésbe kezdett. A 18. századi Magyarországon természetesen azok a katolikus leánynevelő rendek, mint az 1760-as évektől megjelent Notre Dame és Orsolyita rend, illetve az 1770-től Mária Terézia segítségével Magyarországra telepített angol kisasszonyok rendje, természetesen ezekben az iskolákban, bentlakásos internátusokban folyt a lányok nevelése, illetve az 1770-es, 80-as évektől egyre erőteljesebben látszik ugyanez a református és az evangélikus leányiskolák vonatkozásában. Az 1777-ben Mária Terézia által kiadott tanügyi szabályzat, az első Ratio Educationis, szintén tartalmazott az alsófokú, a népnyelvi iskolákra, illetve a középszintű oktatásra vonatkozóan a lányok neveléséhez készített kereteket, és olyan fajta tartalmakat, amelyeket akkor a kor követelményei szerint és európai szokás szerint, ezt is kiemelhetjük, a különböző társadalmi rétegek szerint tulajdonképpen eltérően fogalmazták meg. 1790 és 91-ben az országgyűlés ifjabb korompai Brunswick Antal grófot, Brunswick Terézia édesapját megbízta azzal, hogy hozzon létre egy olyan országgyűlési bizottságot, amelynek javaslatokat kellett kidolgoznia az intézményesült leánynevelés fejlesztéséhez. A bizottság megtette a dolgát, elkészült az a szöveg, amelyet azóta is neveléstörténészek elemeznek, egész generációk ismerik ennek az újító erejét, ugyanakkor a gyakorlatban ebből nem teljesült tulajdonképpen semmi, hiszen a jakobinus mozgalom leverése után egészen az 1825-ös első reformkori országgyűlés összehívásáig olyan időszak volt Magyarországon, amely történelmileg oktatáspolitikai szempontból nem kedvezett az ilyen típusú fejlesztéseknek. A 18. század végétől ugyanakkor láthatjuk azt, hogy a sajtóban, az egyre nagyobb számban kiadásra kerülő különböző termékekben megélénkültek azok a viták, amelyek a nőnevelésről, a nők művelődési lehetőségeiről, egyáltalán tágabb értelemben a nők értelmi képességeiről és a nők jogairól szóltak. Ezeknek az írásoknak egy része természetesen azt erősítette, hogy a lányoknak a szerepe az a családi körre kell, hogy szorítkozzon, és hogy a nevelésnek sem kell ezt tulajdonképpen meghaladni. De megjelentek olyan más, bátrabb hangok, amelyekben már tulajdonképpen a nők értelmi képességeit hangsúlyozták az egyes szerzők, akik között egyébként ebben az időben, igaz elvétve, de már nőket is találhatunk, és a 18. század végétől azt is láthatjuk, hogy megfogalmazódik egyrészt a sajtóban, másrészt például politikai pamfletekben az a gondolat, hogy a nemzeti emelkedés, a magyar nyelvnek az ügye, az egyrészt és nagyon nagy részt a nők, az édesanyák kezébe van letéve. A 18-19. Század fordulóján a már szokásos felekezetekhez tartozó iskolák mellett több magyarországi és erdélyi nagyvárosban magánnevelő iskolák nyílottak lányoknak. Ezek azonban a legtöbb esetben alaphelyzetből nem kínáltak többet, mint kézi munkatanítást, kis zenei ismereteket, az erkölcsel kapcsolatos szabályoknak a betanulását, illetve olyan idegen nyelvű tanfolyamokat, amelyek közül természetesen kiemelkedett a francia és a német.
illetve a német maga sokszor például a pesti magánnevelő iskolákban maga az alapnyelve volt az oktatásnak. A leánynevelés 19. század elején szokásos jellemzőihez jó képet mutat, ez a Flóri könyvéből való 1836-ban megjelent illusztráció. Bezerédi Amália ezt a munkáját közismert, hogy leányának írta, és ez lett sokáig az óvodákban az egyik olyan alapkönyv, amelyből a magyar nyelvű verseket, illemszabályokat a kisgyerekek, különösen a lányok megtanulhatták. Ez a kép tehát azt mutatja, hogy egy kis klimpírozás a zongorán, egy kis valami szép érzékfejlesztése, ez volt a nőnevelés lényege. Azok a reformerek, akik a leánynevelés megújításáért léptek fel a 19. század első felében Magyarországon, ennél sokkal-sokkal többet kívántak, közülük csak néhánynak a képét vetítem ide, természetesen sokkal többek voltak, és Fáy András mellett Eötvös József, Kossuth Lajos, Széchenyi István és más nagyjaink is említhetők abból az időszakból. Akik ide kerültek erre a kis dicsőségtáblára ezzel a témával kapcsolatosan, azért lehetnek itt, mert írásaikkal, iskolateremtő munkásságukkal a napi gyakorlatban is nagyon-nagyon sokat tettek azért, hogy a lánynevelés megváltozzon. Brunswick Teréz, vagy Karacs Teréz, akinek iskolateremtő munkássága szintén közismert, Fáy András, aki a magyar nyelvű magyarországi nőnevelésért írt és harcolt, illetve természetesen Teleki Blanka és Lővei Klára, a reformkorban magyar alapokra, magyar nyelvre helyezett és a magyar nemzet érdekében kifejtett leánynevelést szerettek volna megvalósítani. Brunswick Terézről azért szeretnék külön is szólni, jól lehet az előadásom témája Teleki Blanka leánynevelő munkásságának a bemutatása, hiszen Brunswick Teréz volt Teleki Blankának az a nagynénje, aki mellett Blanka nagyon sokat tanult, és aki intézmény szervező tevékenységével az 1820-as években Magyarországon az oktatásügynek egyik meghatározó személyévé vált, tulajdonképpen dacára származásának, illetve női mi voltának. Nagyon-nagyon közismert tény, sokat emlegetett és számos forrásban, feldolgozásban megörökített, hogy az 1828-as évben ő hozta létre a legelső magyarországi óvodát, Angyalkert néven, ezt követően még 11 további óvodát szervezett, illetve közismert tény, hogy majd 80 óvoda jött létre ennek nyomán Brunswick szellemében és útmutatásai segítségével, és hogy 1836-ban az óvodák terjesztésért létrehozott egyesület megalkotásában is ő nagyon aktívan részt vett. Krisztina Városi Ipariskolájában, illetve 1829-es cselédlányok számára nyitott iskolájában közismert, hogy teljes mértékben a lányok nevelését próbálta meg fölkarolni. Teleki Blanka, akiről úgy írt Brunswick Teréz, hogy tulajdonképpen a szellemi gyermeke, vagy ha precízebben akarjuk lefordítani a német szókapcsolatot, akkor szellemi leánya. Teleki Blanka 1806-ban született Erdélyben, Hosszúfalván. Szülei gróf Teleki Imre és Brunswick Karolina grófnők voltak. Ő volt a szülei első gyermeke, aztán követték őt Emma és Teleki Miksa. 1825-ig Teleki Blanka Erdélyben élt, ott sem mozgott különösebben sokat, ahogyan az életrajzíróktól tudjuk. 19 évesen azonban Budára került, és Martonvásáron is többször megfordult, és ez az az időszak 1825 és 28 között, amikor először érintette meg tulajdonképpen mindaz, amit Brunswick Teréz tudott, illetve amit Brunswick Teréz elképzelt a hazai nevelésügyel kapcsolatosan. Néhány év eltelt, és csak 1836-ban került újra nagynénje mellé, amikor is külföldi helyszíneken több tanulmányutat is tettek. Brunswick Teréz maga megjegyzi, hogy ebben az időben Teleki Blankát még inkább érdekelték a képtárak, sem mint az iskolák és az óvodák. Ez azonban, amint tudjuk, ma már az 1830-as, 40-es évek fordulójára alapvetően megváltozott. Hogy Blankát miért is érdekelték a képtárak, ezt jól tudjuk az életrajz íróitól. Kiemelkedő művészi tehetsége volt, már kislányként feltűnő volt sokak számára, hogy milyen nagyon jól rajzol. Tanult festészetet és szobrászatot. Itt látható képen a Hosszúfalvi kastély képe mellett a portrét azt ő maga készítette.
Az első olyan szereplése, amit nyilvános fellépése kezdetének tekinthetünk, 1845-ben a Pesti Hírlap hasábjain történt. Szózat a magyar főrendű nők nevelése ügyében tette közzé gondolatait a leánynevelésről. Akkor szokásai szerint nem írta alá saját nevét, ami a cenzúra miatt például azért sem volt ajánlatos, mert nők publikálását nem nagyon nézték jó szemmel. Azt írta alá, hogy egy főrangú hazafi. Ez a főrangú hazafi, pontosabban honleány, azt fogalmazta meg akkor 1845-ben a Pesti Hírlapban, hogy csak is akkor lehet megreformálni az egész társadalmat, hogyha a nőnevelés Magyarországon nemzeti irányt vesz. 1846-ban, mivel a cenzúra még éberebb volt, mint egy évvel korábban, Teleki Blanka nyilatkozatát, amelyben intézet alapítási szándékáról és nőnevelési terveiről adott számot, a Honderű című, a Pesti Hírlap vagy más korabeli sajtótermékekhez képest tulajdonképpen huszadrangú újság merte leközölni. Ebben az írásában, a Honderűben már világosan megfogalmazta azt, hogy hogyan is képzeli el egy leánynevelő intézet felállítását és működtetését. Gúnyosan írta, természetesen cenzorainak címezve, hogy a nyomorultok attól félnek, hogy néhány év múlva egy tucat hazafiasan gondolkozó nővel több lesz Magyarországon. Cenzorok ide vagy oda, ellenzők ide vagy oda, Teleki Blanka nem bánta, hogyha hóbortos grófnőnek tartották, mindenki kritikája ellenére 1846-ban a saját lakásában, a Majtényi házban, amely a mostani Budapesti Szabadság téren volt található, Teleki Blanka megnyitotta leánynevelő intézetét, megpróbálta megnyerni a kor legkiválóbb tudósait, akik közül többeket sikerült. Vasvári akkor még Fejér Pál lett az iskolának a történelem tanára, akiért minden forrásból ez látható rajongtak a növendékek. Lővei Klára lett az iskola nevelőnője, akit Karacs Teréz ajánlott maga helyett, hiszen Karacs Teréz éppen ebben az évben Miskolcon lett az ottani református leányiskolának az igazgatónője. Lővei Klárában igaz barátra és az ügyének lelkes harcosára talált Teleki Blanka. Életük Teleki Blanka haláláig tulajdonképpen ezer meg ezer szállal összekapcsolódik. Hanák János lett a természetrajz tanára, és további kiváló emberek tanítottak zenét, kertészeti ismereteket és egyéb tárgyakat ebben az iskolában. Hogy kiknek? Azt gondolom, hogy az első év vonatkozásában ezt is sokan tudják. Az első évben csupán Puteáni Róza, Deák Ferenc keresztlánya iratkozott be ebbe az iskolába, mert a legtöbb főrangú család úgy gondolta, hogy várják a fejleményeket, megnézik, hogy hogyan lép majd működésbe ez az iskola. Az egyetlen diák számára is nagyon kiemelkedő oktatást nyújtottak ebben az iskolában, úgy bántak vele, mintha legalább század magával ülne Lövei Klára és Teleki Blanka mellett. 1847 őszétől a következő tanévben Teleki Blanka intézete, mondhatjuk azt, hogy virágzott, mivel tudjuk, hogy nem tervezte egy tucatnyi hallgatónál nagyobb létszámúra ezt az intézetet. Ez a terve tehát teljesült 1847 őszén, akkor már egyre többen és többen szerettek volna az ő iskolájában tanulni. Akkor vetette azt papírra Blanka, hogy sokat vártam ettől, de a valóság fölülmúlja várakozásomat. 1848 márciusában az iskola leány növendékei között is hasonlóan a pesti átlag emberérzéséhez nagyon nagy lelkesedés volt. Kifejezetten üdvözölték a forradalmat, legfeljebb az okozott számukra szomorúságot, hogy kedves tanáruk Fejér Pál a forradalmárok között, mivel vezető szerepet játszott, a történelem órákat már nem tudta megtartani. 1848 áprilisában, amikor létrejött az első független felelős magyar kormány, akkor az iskola diákjai, nyilvánvalóan Teleki Blanka és Lővei Klára segítségével biztatására olyan kiáltványt fogalmaztak, a 12 pont mintájára, amelyben kiálltak a nők művelődési és politikai jogainak biztosításáért, és az elsők között Magyarországon 8 és 12 év közötti leányok követelték a nők felsőfokú tanulási lehetőségeinek a megadását. Ez ugye nagyon sokára, csak 1895-ben következett be Magyarországon.
Abban az időben Jókai Mór egyik cikke és mások beszédei is hitet tettek amellett, hogy a nőknek meg kell adni a politikai jogokat. Erre válaszolt 1848. májusában az Életképek hasábjain Teleki Blanka, aki cikkének ezt a címet adta, hogy elébb reform, azután nő emancipáció. Ő úgy gondolkodott egyébként hasonlóan, mint ahogyan magáról az összes jogkiterjesztésről, férfiak és nők vonatkozásában is Széchenyi István, hogy előbb szükséges a nevelés, megváltoztatása, a gondolkodás átalakítása, és a jogkiterjesztés csak azután következhet, hogyha már ehhez eléggé műveltek, ugye ebben az esetben, vagy ebben a tanulmányban maguk a nők. Az 1848-as év, a szabadságharc megindulása, illetve a téli események olyan helyzetet teremtettek Teleki Blanka iskolája számára, amikor is be kellett szüntetni az oktatást, a lányokat hazabocsájtották. Ránk maradt leveleikből tudjuk, hogy ez nagyon nem volt ínyükre, szerettek volna mindenben Teleki Blanka, illetve szélesebb értelemben a szabadságharc harcosai segítségére lenni. Teleki Blanka azonban 1849. januárjában Lővei Klára kíséretében követte a kormányt Debrecenbe, 1849. áprilisában pedig Nagyváradra ment Vasvári Pál hívására, ahol is Vasvári Pál csapatának a zászló szentelésén vett részt, mint zászlóanya szerepelt ezen az eseményen. A Vasvári Pálék Erdély felszabadítására indultak, jól tudjuk, hogy nem sokkal később maga Vasvári Pál elesett. 1849 őszén a világosi fegyverletétel után Teleki Blanka a Szatmári Pál falvára vonult vissza, és számos üldözöttet bújtatott, segített pénzadományokkal, például olyan úton is, hogy Lővei Klára Budára költözött vissza, és Blanka neki is rendszeresen küldött kisebb-nagyobb pénzösszegeket, amelyekkel az ott segítette egyrészt az emigrációban élő vagy vonuló magyarokat, másrészt pedig a Magyarországon bujdosó menekülteket. Teleki Blanka megpróbált franciaországi emigrációs körökkel is, természetesen testvére Teleki Emma segítségével, másrészt pedig török emigrációval, Kossuth emigrációval is folyamatos kapcsolatot tartani. Ezek jelentették egyrészt a fő vádpontokat az 1851-ben történt perbefogása idején. 1851 és 53 között az új épületben raboskodott, néha úgy, hogy hónapokig nem volt kihallgatása, és meglehetősen embertelen körülmények között tartották ezt a törékeny hölgyet. Egy hadbírája azt jegyezte fel róla, amit ide kivetítettem, hogy ritka szellemi képességű és tudományos műveltségű, meg nem félemlíthető, szilárd akaratú és fáradhatatlan kitartású hölgy volt Teleki Blanka. 1853-ban született meg az ítélete, amely szerint 10 évi fogságra ítélték. Ez nagyon súlyos büntetés mai szemmel nézve is, hát még ismerve az akkori börtönviszonyokat. Ugyanakkor azt kell mondanunk, hogy tulajdonképpen Teleki Blanka halálbüntetést kerülte el ezzel a kemény 10 évnyi büntetésével. Kufstein és Laibach, a mostani Ljubljana börtöneiben raboskodott, 1856-ig Lővei Klárával együtt, aki azonban akkor, mivel ő 5 évnyi letöltendő börtönbüntetést kapott, szabadult. Teleki Blanka 1857-ig maradt Laibachban, akkor azzal az általános amnestiával szabadult, amelynek a hátterében az állt, hogy Ferenc József uralkodó Rudolf nevű fia születése okán elrendelte az általános szabadonbocsátását mindenféle politikai és köztörvényes foglyoknak is. Teleki Blanka saját rajza segítségével képzelhetjük el, hogy milyen is volt Kufstein várában raboskodni abban az időben. Amikor kiszabadult, akkor nagyon rövid időt töltött, és nem is rögtön magyar földön. Azt mondhatjuk, hogy külföldi utazások, önkéntes emigráció volt ezek után a választott sorsa. 1857 és 62 között különböző, főleg német városokban élt. Folyamatosan tartotta a kapcsolatot imádott nagynényével, Brunswick Terézzel, illetve Lővei Klárával, egykori barátnőjével és sorstársával. Hugának, Teleki Emmának a gyermekeivel, Antoninával és Attilával foglalkozott, az ő nevelésük adta a számára a legnagyobb boldogságot, ahogyan ezt különböző feljegyzésekből tudhatjuk.
Csupán azért szeretnék néhány pillanatot Dezserando Antóninának, hogyha lehet így mondani, Teleki Blanka szellemi gyermekének szentelni, mert az Auguste Dezserando és Teleki Emma házasságából született hölgy a magyar nevelésügynek legalább olyan kiemelkedő alakja, mint amilyen Teleki Blanka vagy amilyen Brunswick Teréz volt korábban. Dezserando Antónina párizsi tanulmányait tanítónőként, majd tanárnőként végezte, 1872-ben, aztán Magyarországon, majd 1880-ban Kolozsváron telepedett le, ahol egy felsőbb leányiskola igazgatója lett. A leánynevelői munkássága mellett említésre méltó írói tevékenysége, több mint tucatnyi munkát írta az Ömüket a leánynevelésről, illetve műfordítói érdemeit kell még megemlítenünk. Ő volt az, aki például először fordította Jókai Mór, a Kőszívű ember fiai című regényét franciára. Végezetül pedig szeretném összefoglalni azt, hogy miben áll Teleki Blanka életművének pedagógiai üzenete. Az a fajta gondolkodás, hogy a lányok nevelése, a nők művelődése, az fontos pillére egy nemzet megmaradásának, hogy a lányok nemzeti szellemű, nemzeti nyelven történő nevelése, az mindenféle származásuktól, képességeiktől függetlenül fontos, illetve hogy jól tervezett, alaposan átgondolt neveléssel, hogyha vannak ehhez intézményes keretek, akkor a nők is kibontakozhatják értelmi képességeiket, így válhatnak jó anyákká. Ez volt igazából az a fő mondanivaló, amit Teleki Blanka írásaiban is és iskola szervezése nyomán is megfogalmazott. Manapság 2008 óta Magyarországon azok a pedagógusok részesülhetnek a róla elnevezett díjban, akik hátrányos helyzetű, szociális vagy egészségügyi szempontból nehéz sorsú gyermekeknek a nevelésével foglalkoznak, ebben értek el eredményeket. Valaha, amikor 14 éves voltam, akkor egy fogalmazásban arról kellett írnom, hogy ki az én példaképen, milyenné szeretnék válni, hogyha egyszer felnőtt nő leszek. Én akkor elsősorban Kertész Erzsébet regényére támaszkodva arról írtam, hogy olyan szeretnék lenni, amilyen Teleki Blanka volt. Most az 50 felé közeledve nem mondhatok mást, mint hogy nem lehet nagyobb célja Magyarországon egy nőnek, különösen, hogyha a nevelés, a nemzet fölemelkedése, a magyar nyelv ügye érdekében elkötelezett, mint amilyen céljai Teleki Blankának voltak. Nem véletlenül Zarándokhely a mai napig is a párizsi Montparnasse temetőben lévő sírja. Itt éppen a legutóbbi, a 2012. március 15-i koszorút láthatjuk. Ez a hely, ez a nyughely, ez mindig mindenkit figyelmeztet arra, hogy milyen feladatai vannak a hazájával, hogy milyen feladatai vannak a felnövekvő generációk nevelésével kapcsolatosan. Előadásom zárásaként szeretnék ismét visszatérni Széchenyi István Hitel című művének az ajánlásához, aki közismert, hogy ezt írta a nőkhöz szólva: ti emelitek egekbe a port, s halhatatlanságra a halandót, üdvözlet és hála néktek. Hadd kölcsönözzem Széchenyi István eme soraiból a végső néhány szót, átfordítva úgy, hogy Teleki Blankához szólok hozzá: üdvözlet és hála néked, Teleki Blanka, azért, aki voltál.